Köszöntök mindenkit, én Jorni vagyok, és ez itt egy újabb ez egy új sorozat, egy Shakes and Fidget nevű játékról, de ez nem akármilyen Shakes and Fidget, hanem ez egy tök big spét, egy hackelt, ha mondhatjuk úgy. Már regisztráltam is egy harcost, egy random karakterbe állítottam, itt vagyunk mi. Linket adok a leírásba, de ha ki tudjátok másolni, akkor itt van. Levél. Hello, szia. Na megnézzük, erőd van. Még nincs. Na de hát fogadózz, megmutatom, hogy miért ennyire hackeltnek mondom én. Na, a kapásból ki lehet hagyni a küldetést. Karakter. 7-es szint. Ezt nem raktam be. És hát így csak fogadózgatok. Hát már 20, ez 53, azért a izét küldi. Célunk top 1-nek lenni. Ez kb. Olyan... De most... Vásárolom a piát, minden. Mondom, ilyen hackeltség, gondolom nincs ilyen sok fent. Elkezdtem tegnap venni egy videót, hát... És egy picit elrontottam, mert... nem volt jó a hang, és hát jó, minden jó volt, csak letöröltem a videót. És nem akartam. Ezt már nem akarom folytatni. És ez amúgy is ilyen ijász volt, nem. És ha úgy le fog állni a videó... Ha... Le fog úgy állni a videó, hogy nem szólok, akkor... Sajnálom, hogy nem köszönnék el, mert 10 percet tud felvenni a bandikam, mert a Fraps nem hajlandó nekem venni a internetet, sem az asztalt. Na hát... Itt vagyok, gyors vágás. Itt lehet benne pörgetni is. Meg ebben elvileg vannak petek. Kérdőjel, ó, nem. Tapasztalattal, akkor pörgessünk még egyet. Most a könyvet jó volna kipörgetni. Arany. Még egyet pörgetek. Hát... 50-es szint. Megnézem, hogy most így lebírok győzni egy alapkazamatát. Ez a legeslegelső kazamat a játékban. Hát... Ó, kemény 8-akat belesebzek. És most belegyünk egy olyan, hogy fegyverbolt. És csak egy ilyet veszek, meg egy pajzsot. Ez plusz egy pajzs. Ez a mellért. Ezt adom. Vagy van 3000-en még, mit tudok venni 3000-ből.
Semmit. Egy kazamata. Megpróbáljuk most. Hát az easy. Volt egy pajstól meg egy izét 32 000 HP XD. Azt is le bírjuk még győzni. Vagy ne bírnám. Az jó, hogy kazamatából akkor kapjuk a jó cuccokat. Azokat ugyanúgy felbírom szerelni. Jó, nincs szabad hely. Na hát akkor. Karakter. Tup. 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 Na, ez mit ad? Minden tulajdonos csak az 70-ek, csak szerencsé legyen 70. Hát inkább maradjon ez a 70-es kitartás, vagy értelem. Hát értelem az nem nagyon kell. Úgyhogy... Ó, hát persze. Itt 20 gólam van írva, azt mondom már izé. Sötétség ura, vagy mi a franc. Na jó, menjünk egy fegyverboltba. Nem adott aranyat? Ó. Bőrhűjőre. Felviszem sok aranyra. 100 000 kitolom, és hát még van energiám. 2 millió tapasztalat. Írjatok egy levelet, hogyha jöttök ezzel játszani. Tehát oda ide írjatok nekem egy levelet. A nevemet majd nem sokára megmutatom. De amúgy látjátok mindig. Attól függ, melyikre lesz még erőm, arra megyek egyet. Hát akkor egyikre se. Ezt akkor viszont erről viszont befizetek. Így, nem baj, kiszolgálós. Betölts, cirip. Helytelen jelszó. Szerintem nem olyan helytelen. Köszönöm. Fölviszem 100 000-re. Na, most bemegyünk a... és... veszek egy... 76-osok vagyunk. Na. Veszek egy új ajánlatok dolgot, tudtok valamit. Na hát, igen. Nagy gyors vágás volt. Itt. De mi van általában? Védekezés. Na hát biztos. Erő az kell, az erő az jobban kell. Az erő, ez viszont jobb. Pajzsgyó, de... kesztyű is sokkal jobb. Jó, hát köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornámra. Sziasztok!